Gyermekkoromat itt Dobranakon töltöttem, egy ipari családba, ahol nagyon sokat adtak már akkor a régi hagyományokra, és itt végeztem az általános iskolát, utána pedig elmentem Muraszombatba tanítóképzőre, ahol ismét sikeresen elvégeztem, és 1968-ban első munkahelyem Kebele volt. Nagy örömmel kezdtem a munkámat, hiszen egy olyan kis faluba mentem tanítani, ahol a tanítóknak nagy volt a becsülete. És azok az évek számomra nagyon sokat jelentettek, és talán az életem korszakában egyik legszebb korszak. 1984-ig dolgoztam Kebelén, akkor pedig Dobranakra költöztünk a családi házba, és pedig itt kaptam munkahelyet a Dobranaki Általános Iskolában. Anus nénére fölnéztem már általános iskolába is, amikor harmadikosokat tanított, és megvolt neki az a kisugárzása, ami más tanároknak talán nem volt meg annyira. Ha ma kellene ismét pályát választani, ugyanúgy ezt a pályát választanám, így már az általános iskolában, amikor tanítottam Kebelén, vezettem a pionír szervezetet, akkor az volt, utána Dobranakon a citerát, aztán a néptáncot. Ezek mind egy olyan tevékenységek voltak, ahol a gyerekek élvezték, és ahol az erejeiket kiadhatták, az osztályban pedig szigorú voltam, de igazságos. Szerintem Anus néni egy nagy pecsétet hagy még mindig Dobranaknak, és remélem, hogy ezt a munkát ezzel az eredménnyel csak folytatni tudja. Poštovano Ano Car poznam kot sokrajanko, kot članico Turističnega društva Dobrovnik, kot učiteljico mojih sinov, tudi kot predsednico Madžarske samoupravne narodne skupnosti, tudi seveda kot soudeležen, če lahko tako rečem, v velikih projektih, odločilnih projektih za našo občino Dobrovnik. Utána életemben nagyon sokat jelentett a Művelődési Egyesület, és ennek voltam a Petőfi Sándor Művelődési Egyesületnek 32 évig a vezetője. Még mindig sokat foglalkozok kézimunkákkal, hímzök, aztán tojást festök, ami Dobranakon egy különlegesség. Moram povedati, da je zelo pomembno vlogo odigrala v vseh teh letih občine Dobrovnik v sožitju med Madžari in Slovenci in Romi. Amikor a Dobranak község magyar önkormányzatot vezettem 20 éven keresztül, nagyon jó közreműködtünk Kardinár Marián polgármester úrral, mert az volt a célunk, hogy itt Dobranakon a szlovénok, magyarok, a romák éljünk békébe egymás mellett, egymásnak segítsünk, és úgy gondolom, hogy kettőnknek ez sikerült is. Cár Anna rendkívül fontos és nagy munkát végzett a nemzetiségi kultúrában, a magyar nyelv megőrzésében, úgymond részt vett a nemzetiségi politikában, ezért jogosan elismeréseket kapott úgy Szlovéniában, mint Magyarországon, és én azt kívánom nekünk, én azt kívánom a muravidékieknek, nem csak a magyaroknak, hanem a szlovéneknek is, hogy sok Cár Anna szülessen ide a Muravidékre.